Istenem, Istenem, miért hagytál el engem? Távol megmentésemtől, panaszos énekemtől. Szólítalak nappal, Istenem, s nem hallod. Szólítalak éjjel, s nem adsz feleletet. Mégis te vagy a Szent, aki Izrael szentélyében lakik. Atyáink benned reménykedtek, reméltek, s te megszabadítottad őket. Hozzád kiáltottak, és megmenekültek. Benned bíztak, és nem csalatkoztak. De én csak féreg vagyok, nem ember. Az emberek gúnytárgya, és a népek megvetettje. Mind aki lát, gúnytűz belőlem. Elhúzza száját, és csóválja fejét. Az Úrban bízott, hát mentse meg. Segítsen rajta, ha szereti. Te hoztál elő az anyaméhből. Jó voltodból gond nélkül pihenhettem anyám ölén. A tiéd vagyok, kezdettől fogva. Anyám méhétől fogva, te vagy az én Istenem. Ne maradj távol szükségemben. Légy közel, mert sehol sincs segítség. Hatalmas tulkok vesznek körül, Básán bikái körülfognak. Szájuk kitátva, mint zsákmányra éhes, ordító oroszláné. Olyan vagyok, mint a kiöntött víz. Minden csontom szerte hullott. Szívem, mint a viasz, szétfolyt bensőmben. Torkom kiszáradt, mint a cserép. Nyelvem ínyemhez tapadt. Kutyák falkája ólálkodik körülöttem, s gonosztevőknek serege zár körül. Kezemet és lábamat összekötözték, és a halál porába fektettek. Megszámlálhatom minden csontomat. Ők néznek és bámulnak, elosztják maguk közt ruhámat, köntösömre pedig sorsot vetnek. Ne maradj hát távol, Uram! Te vagy segítségem, siess mentésemre. Mentsd meg lelkemet a kardnak élétől, a kutyák karmából ragadd ki életemet. Szabadíts ki az oroszlán torkából. Védj meg engem, szegényt, a tulkok szarvától. Nevedet hirdetni fogom testvéreim előtt, és a közösségben dicsőítlek téged. Ti, akik félitek az Urat, áldjátok. Jákob fiai, magasztaljátok. Félje őt Izrael minden törzse, hiszen ő nem szégyelte, nem vetette meg a szegény nyomorát. Nem rejtette el előle arcát, meghallgatta, amikor hozzád kiáltott. Téged dicsérlek a nagy közösségben. Azok előtt, akik félnek téged, beváltom fogadalmam. A szegények esznek, és jól laknak. Dicsőítsék az Urat mind, akik keresik. Szívük élni fog mindörökké. A föld határai erről emlékeznek, és az Úrhoz térnek mind. Leborul előtte a pogányok minden törzse, hiszen az Úré a királyság, ő uralkodik a népeken. Csak ő előtte borul le a földnek minden hatalmassága. Ő előtte hajolnak meg mind, akik a porba visszatérnek, és lelkem
neki fog élni. Nemzetségem neki fog szolgálni. Az Úrról beszélnek majd az eljövendő nemzedéknek. Igazságosságát hirdetik a jövő népének. Ő vitte ezt végbe. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Kompletórium, befejező imaóra. Istenem, jöjj segítségemre! Uram, segíts meg engem! Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Immár a nap leáldozott, Teremtőnk, kérünk tégedet, légy kegyes és maradj velünk, őrizzed, óvjad népedet. Álmodjék rólad a szívünk, álmunkban is te légy velünk. Téged dicsérjen énekünk, midőn új napra ébredünk. Adj nekünk üdvös életet, szítsd fel a szív fáradt tüzét, a ránk törő rúdély homályt, világosságod roncsa szét. Kérünk mindenható Atyánk, Úr Jézus Krisztus érdemén, ki szent lélekkel és veled, uralkodik, s örökre él. Amen. Légy védelmező Istenem, és menedéket adó házam. Te vagy, Uram, én reményem, ne hagyj soha szégyent érnem. Igazságodban szabadíts meg engem. Fordítsd felém füledet, siess, Uram, ments meg engem. Te légy oltalmazó kősziklám és megerősített házam, hogy megszabadíts engem. Erősségem és menedékem valóban te vagy. Neved miatt vezess és irányíts engem. Kiszabadítasz a hálóból, amit titkon vetettek nekem, mivel te vagy az én erősségem. Uram, kezedbe ajánlom lelkemet. Megváltottál engem, hűséges Istenem. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Légy védelmező Istenem, és menedéket adó házam. A mélységből kiáltok, Uram, hozzád. Istenem, figyelj a szómra. Fordulj felém, és hallgass figyelmesen könyörgésem hangos szavára. Ha bűneinket, Uram, felrovod, Uram, ki az, aki előtted megállhat? De nálad bocsánatot nyer a vétek, ezért félve tisztelünk téged. Remélek az Úrban, benne remél a lelkem, és bízom ígéretében. Lelkem várja az Urat, jobban, mint éji űr a hajnalt. Bizony jobban, mint éji űr a hajnalt, várja Izrael az Urat, mert az Úrnál van az irgalom, és bőséges a megváltás nála. Választott népét ő váltja meg minden bűnétől. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. A mélységből kiáltok, Uram, hozzád.
Olvasmány Szent Pál apostolnak az efezusiakhoz írt leveléből. Ne vétkezzetek! A nap ne nyugodjék le haragotok fölött. Ne adjatok teret a sátánnak. Uram, kezedbe ajánlom lelkemet. Uram, kezedbe ajánlom lelkemet. Megváltottál minket, Urunk, hűséges Istenünk. Kezedbe ajánlom lelkemet. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Uram, kezedbe ajánlom lelkemet. Te védj meg, Istenünk, ha virrasztunk, s ha alszunk, őrizd álmunkat. Hadd legyünk Krisztussal ébren, s elnyugodjunk biztonságban, békén. Bocsásd el most, Uram, szolgádat, szavaid szerint békességben. Hiszen már meglátták szemeim, akit küldtél, az üdvözítőt. Őt adtad számunkra, csodájára minden népnek, hogy fényeskedjék az egész világnak, mint választott néped dicsősége. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Te védj meg, Istenünk, ha virrasztunk, s ha alszunk, őrizd álmunkat. Hadd legyünk Krisztussal ébren, s elnyugodjunk biztonságban, békén. Könyörögjünk! Szelíd és alázatos szívű Urunk Jézus Krisztus, aki édes igát és könnyű terhet raksz követőidre. Fogadd jóságosan mai napunk jó szándékait és tetteit. Adj nyugodalmas éjszakát, hogy holnap készségesebbek legyünk szolgálatodra, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. A nyugodalmas éjszakát és a jó halál kegyelmét adja meg nekünk a mindenható Isten. Amen.